Üdvözlök mindenkit a Rode M3 unboxing videójánál. A Dante fotónak már második ugyanilyen mikrofonja, mert nagyon jó. Nézzük is a tartalmát. A szivacs, tehát a szélfogó, ami elengedhetetlen a mikrofonhoz. A mikrofontartó az állványhoz, illetve a szűkítő, tehát kisebb állványokhoz is megfelelő legyen. Itt pedig a mikrofon egy eléggé kisporolt anyagú tokból, de megbocsájtjuk, mert dizájnos. Itt maga a mikrofon, amiről most is beszélek, tehát eléggé klisés a dolog, de megfelelő. 3 állású mikrofon, 9 voltos elemmel működik, illetve XLR kábellel csatlakoztatható. Egy nagyon jó minőséget érzel a kezedbe, amikor megfogod ezt a mikrofont. Viszonyatosan jó. A 10 éves garanciáról szóló papír, egy életre szóló mikrofon gyakorlatilag. Itt pedig a leírása, amitől majdnem befontom a hajam, mert iszonyatosan sok dolog van leírva benne. Egyszer rázumolna, így van. Látszódik is, hogy nem gyenge történettel van dolgunk. Szóval egy nagyon jó árérték arányban kapható mikrofon. Csak ajánlani tudom, tehát 25 000 forintért magáévá teheti ezt az egész pakkot. Igaz, akkor még nem vett kábelt, illetve elemet bele, plusz még állványt, amit most sikerült nekem beszerezni. Grafikonok, szóval ezeket még meg sem néztem pontosan. Eléggé jó történet. Amit még érdemes róla tudni, hogy természetesen ezért az árért kompromisszumokat kellett kötni a Rode-nak, de egy tökéletes stúdió mikrofonról beszélünk. Semmi baj nincs vele. Voltak gondok Dante mikrofonjával, hogy használt egy ideig, aztán elkezdett recsegni. Ezt sikerült kipótolnia, mert már megoldható probléma volt, csak ezt nem ismerték fel. Ez egy másik történet, ennek most semmi baja. Úgyhogy csak ajánlani tudom mindenkinek. Ezt tartalmazza a csomag. Köszönöm a figyelmet, a viszontlátásra, a viszonthallásra.